Ez a harcmezők krónikái. Fedezd fel Magyarország legnagyobb csatáit, a hősöket és a sorsfordító pillanatokat. Minden ütközet egy történet, minden történet a múlt erejét hordozza. A pozsonyi csata a magyar történelem egyik legnagyobb jelentőségű, mégis részleteiben homályos eseménye. 907 nyarán, július 4-e és 6-a között zajlott le, és nem csak egy hadjárat végét jelentette, hanem egy korszak lezárását is. A magyar honfoglalás gyakorlatilag ezzel a győzelemmel vált véglegessé. A csata eredményeként a magyarok nem csak megőrizték a Kárpát-medence feletti uralmukat, hanem hosszú időre elhárították a nyugati, főként keleti frank támadások veszélyét is. A 9. század végének Közép-Európája átmeneti állapotban volt. A Karolin birodalom szétesett, és a helyén létrejövő államalakulatok még nem voltak stabilak. A keleti frank uralkodó, Gyermek Lajos formálisan birtokolta csak a hatalmat, de valójában a nagyhatalmú hercegek és egyházi vezetők irányították az országot. Közülük is kiemelkedett Luitpold bajor őrgróf, aki a keleti határvidék védelméért felelt, és akinek politikai és katonai ambíciói jelentős szerepet játszottak a konfliktus kirobbanásában. A magyarok 900 körül megszerezték Pannóniát, mely addig a bajorok befolyása alatt állt. Ez a terület nem csak gazdasági szempontból volt fontos, hanem stratégiai értelemben is, hiszen a Dunántúl birtoklása ellenőrzést jelentett a nyugati irányba vezető utak fölött. A magyarok ezzel gyakorlatilag közvetlen szomszédai lettek a keleti frank államnak, ami elkerülhetetlenné tette az összecsapást. A helyzetet tovább súlyosbította, hogy a magyarok korábban több alkalommal is sikeresen portyáztak bajor területeken, és bár ezek nem mindig voltak döntő ütközetek, mégis folyamatos nyomás alatt tartották az ellenséget. Luitpold ugyan néhány kisebb sikert elért, de nem tudta visszaszerezni az elveszett területek feletti ellenőrzést. 904-ben a bajorok meghívására béketárgyaláson résztvevő kurszánt, aki Árpád mellett a magyarok fővezére volt, a teljes kíséretével együtt törbecsalták és meggyilkolták. Ezután a bajorok úgy gondolták, hogy Kurszán halálával olyannyira meggyanúsították a magyar vezetést, hogy elérkezett idő egy döntő hadjáratra. 907-ben Luitpold nagyszabású támadást indított. A hadjárat előkészítése során a bajor és frank vezetők nem titkolták céljukat. A magyarok teljes kiűzését vagy megsemmisítését tervezték. A sereg 3 részre osztva indult el, követve Nagy Károly egykori hadjáratainak mintáját. Az egyik hadtest a Duna északi partján haladt Luitpold vezetésével, a másik délen vonult Dietmar Salzburg érsek irányítása alatt, míg a harmadik egység egy folyami flotta volt, mely biztosította az utánpótlást és az összeköttetést. A terv papíron logikusnak tűnt, de nem számolt a magyar hadviselés sajátosságaival. A magyarok ugyanis nem vállaltak nyílt, hagyományos ütközetet egyesített ellenséges erőkkel szemben. Ehelyett mozgékonyságukra, gyorsaságukra és megtévesztő taktikáikra építettek. A hadjárat során folyamatosan zaklatták az elnyomó seregeket. Kisebb lovas íjász egységek támadták a bajorokat, majd visszavonultak, miközben nyílzáporral gyengítették az ellenséget. Ez a módszer nem csak fizikai veszteségeket okozott, hanem fokozatosan felörölte a hadsereg morálját is. A csata pontos helyszíne máig vita tárgya, de legtöbb történész a mai Pozsony környékére teszi, ahol a dunai átkelőhelyek jelentős stratégiai jelentőséggel bírtak.
Az első komoly összecsapás 907. július 4-én történt, amikor a magyarok a déli hadtest ellen fordultak. A támadás nem egyetlen döntő rohammal kezdődött, hanem hosszabb folyamat részeként bontatkozott ki. A magyar lovasok hol feltűntek, hol eltűntek, folyamatosan nyugtalanítva ezzel az ellenséget. A bajorok végül támadásba lendültek, de ezzel beleestek a csapdába. A magyarok színlelt visszavonulással szétzúzták soraikat, majd hirtelen visszafordulva körbezárták és megsemmisítették őket. A harc során elesett Dietmar érsek és számos egyházi és világi vezető is. A következő éjszaka a magyarok egy merész húzással átkeltek a Dunán, és rajtaütöttek Luitpold seregén. Ez a mozzanat különösen jól mutatja a magyar hadvezetés kreativitását és bátorságát. Az ellenség teljes biztonságban érezte magát a folyó túloldalán, és a magyarok olyannyira váratlanul jelentek meg, hogy teljes káoszt idéztek elő a táborban. A támadás során maga Luitpold is elesett, és a hadsereg gyakorlatilag megsemmisült. A harmadik napon a magyarok a flottát is elpusztították. A források szerint gyújtónyilakat használtak, melyek lángba borították a hajókat. A menekülni próbáló katonák közül sokan a Dunába fulladtak, másokat a parton öltek meg. A 3 nap alatt a keleti frank bajor sereg szinte teljesen megsemmisült. A vesztesség nem csak katonai értelemben volt súlyos, hanem politikailag is, hiszen a vezető réteg jelentős része odaveszett. Ez a veresség hosszú időre megbénította a keleti frankok támadó képességét. A győzelem után a magyarok nem maradtak tétlenek. Betörtek Bajorország területére, és pusztító hadjáratot folytattak. A helyi lakosság menekülni kényszerült, a városok és kolostorok nagy része elpusztult. A bajor vezetés végül kénytelen volt békét kötni, és elismerni a magyarok fennhatóságát a vitatott területeken. A pozsonyi csata hosszú távú jelentősége nehezen túlbecsülhető. Ez a győzelem biztosította, hogy a magyarok tartósan megvessék lábukat a Kárpát-medencében, és kitolta határait egészen az Enz folyóig. Emellett megteremtette annak lehetőségét, hogy később létrejöjjön a keresztény magyar állam. Ha a csata másképp alakul, könnyen elképzelhető, hogy a magyarok sorsa is hasonló lett volna más eltűnt népekéhez. A csata egyben jól példázza a kor hadviselésének átalakulását is. A nehéz fegyverzetű, hagyományos nyugati hadseregek nehezen tudtak alkalmazkodni a nomád eredetű, rendkívül mozgékony és rugalmas magyar taktikához. A magyarok nem csak fizikailag győzték le ellenfelüket, hanem gondolkodásmódban is felülmúlták őket. Jobban használták a terepet, az időzítést és az információt. Bár a források hiányosak és sok részlet vitatott, a történészek többsége egyetért abban, hogy a pozsonyi csata a magyar történelem egyik kulcspillanata. Nem csupán egy sikeres ütközet volt, hanem egy olyan fordulópont, amely meghatározta egy nép jövőjét évszázadokra előre. Ha tetszett ez a videó, lájkoljad, és iratkozz fel a csatornámra hasonló tartalmakért.